Jó. Most megy a videó. Ez az. És akkor így elközelítek rólad, mert most végig nézegetjük. Na, otthon még meg akarom nézni számítógépen, tudod. Fiamnak is megmutatom. De klassz. Nagyon szuper. De jó néz ki, hogy bácsi. Ez az a zöld BMW, papír nélkül, ugye Józsi bácsi, de kár érte. Ez benne volt, ez volt a fotón az újságban. Aha. Nagyon szuper, Józsi. Ez is, de jó kis. Nagyon klasszak. Moto Guzzik is, de jól néznek ki, hogy bácsi. Szuper. Moto Guzziból van egy egész jó kis gyűjteményed. Nagyon jól néz ki. Szép. Majd elküldöm e-mailbe is. Van egy-két srác, megnézi. De jól néz ki, hogy bácsi. Szuper. Nagyon jó. Így még egyet körbe. Maradj ott, hogy bácsi, jó? Klassz. Nagyon jó. Ez meg a nyitvatartás.